Nem szar. Nem leszem meg, most csak nyomjuk már, bazd meg. Az, hogy kurvára lő. Visszafele lesz a baj, fiú. Még? Mehetünk. Nagyon messze van az. Mehetünk még. De hogyha nem kell, mert még van vagy 40 centi. Az sok lesz már. Kitávaztuk a fával. De akkor fát rakjatok, igen. Fogjátok. Jó. Visszafele jön még. Igen? Mert én már húzom. Igen. De szerintem nem kell tovább. Én is húzom. Hol fogom megtartani? Csoki nem húzom. Akkor visszafele engedjük egy kicsit. De hát kurvára jön ám ez még vissza. Kicsit jobban fel átnyomni az alját. Még nem csak egy kicsit följebb. Akkor jó, hogyha hárman. Én meg elengedtem, és akkor mi van? Hát most amarra fog Hello! Magyarországon vagyok, de nem dolgozok. Után. Amarra tartja valaki azért? Hát 45 plusz áfa. Meg hát a cége. Aha. Jó, okés. Köszi, hello! Na most ne bazd már, hogy egyedül fogom. Nem vagyok alatt a félig. Erős vagy te, Laci? Simán. elengedni? Amarról nem kéne valamit adni? Nem kell? Mennyire van? Várjál, egy ember megnéz, hogy mennyire van ide, erre, de szerintem simán. Erre jön a só. Igen, mert én most... Hát én nem örülök, hogy csak így. Jó, de így azért nem ennyi alá. Nem ennyi alá, mint Nem bánnám el. Ez valahogy ezt támasztok már ki, hogy... Szúrjál már rendezést. Igen, az lenne jó, hogyha egy kicsit ez idáig elért volna tényleg. Így befogad a 100 Állítsd a videót, jó? Innentől kezdve csúnya dolgok jönnek. Ugye azt a kereket Én nem merem elengedni, hogy basszátok a kár. Én sem erre nem tartom, csak De a biótokhoz a partra felé támul. Amarról se legyetek ott azért. Ja, mert ő ki kéne támasztani. Az a baj basszus, hogy kár volt arrébb állni, mert pont jól lett volna a gumihoz, pont úgy rázik volna, hogy félre az jó. Én azt hiszem, a guminak akarjátok neki ütni.